megtalálja a gyógymódot a rákra és megszünteti az éjszet, ha többi között ezt ígérte Donald Trump, ha újra megválasztják az Egyesült Államok elnökének. Trump a kampány indítón azt is hozzátette, hogy a demokraták tönkre akarják tenni Amerikát. A floridai Orlandóban összegyűlt 10 000-es tömeg előtt jelentette be Donald Trump, újraindul az Egyesült Államok elnöki székéért. A politikust felesége konferálta fel. Az a megtiszteltetésért, hogy First Ladyként szolgálhattam ezt a csodálatos országot az elmúlt 2 évben, és a következő 6 évben is ezt szeretném tenni, mondta Melania Trump. Az elnök szokásához híven nem spórolt a hangzatos ígéretekkel. Beszédének központjában az állt, hogy a következő 6 évben hogyan tenni nagyjá Amerikát. Trump többek között azt ígérte, hogy elnökként megtalálná gyógymódot a rákra, és kiirtja az éjszet a betegségek közül. Egy hete az egyik demokrata jelölt, Joe Biden is megígérte ugyanezt. 70 perces beszédében Trump ugyanakkor keményen bírálta a demokratákat is. Szinte mindegyik vezető demokrata támogatja az államilag finanszírozott abortuszt, amely egészen a születés pillanatáig végrehajtható lenne. A republikánusok azonban úgy vélik, minden emberi élet Isten ajándéka, mondta az elnök. Szenvedés volt végighallgatni Trump beszédét. Így reagált az elnök szavaira Bernie Sanders. A demokraták elnökjelölt aspiránsa szerint Trump éppen a legnagyobb kihívásról, a klímaváltozásról nem beszélt. Olyan elnökünk van, aki rasszista, szexista, homofób és vallási fanatikus. Az a stratégiája, hogy úgy nyeri meg a választásokat, hogy megosztja az embereket a bőrszínük, a vallásuk és a szexuális irányultságuk alapján, mondta a politikus. Sanders az előző elnök választáson is indult, azonban alulmaradt demokrata kihívójával, Hillary Clintonnal szemben.